Menetelünk. Hazánkért, családunkért, szabadságunkért. Menetelünk. Ez aztán a meglepetés. A reggel tele van meglepetésekkel. Kelepcébe csaltak. Mindössze pár százal lehetnek. Csendet! Hallottuk, hogy Spárta harcba indul. Mi is a csatát keressük. Te, ott! Mi a mesterséged? Fazekos vagyok, uram. Hát neked? Mi a mesterséged? Szobrász, uram. Szobrász. És neked? Épp arról reppelek, hogy egy gyilkos vagyok, ez egy teljesen kitalált sztori. Spártaiak! Mi a mesterségetek? Csodás napot! Neked is Apika, meg az összes felszpolnak, bazd meg! Figyelj! Amit te repnek hívsz, azt mások áttok. Bár a jó Isten ledobott a világnak. Ez itt emmó, itt megeszik a szarot és a fluorét járod, az kivered a faszon. Apa, járd a táncod a kínai cipődben, a saját vágott vágod. Olyanokkal jössz ki, amit mások elsütöttek, te is csicska vagy 50, és mindig kiütöttek. Te lesz a szakmának, mint Kovinak a Michel, hogy felszopjad a cukét. Nagyon jó slikkel. Szemtelen kis kutya, családom gyalázó, hogy a foci mellett a nem sem megy. Mi van faszrázó? Az utolsó cseppig kiszopod a miszter, te köcsögöktől visszel haza. Pénisz tripper, Gános játszotok, agykatonát nem adok, a standörök végig a szaros picsátok. Bomba vagy baby, de mély lettél kurva, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Bomba vagy baby, de mély lettél ripasz, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Neked én úttenger vagyok, mint a barbár, de azt mondják, hogy ott is a tóságban maradtál. Intéztem stúdiót, a lemezednek gyártását. Szopd ki, amit főztél, a miszternek a mártását. Velem most éjszaka, te focista kurva, ha nem lesz kit basznod, jó lesz majd a majka. Pumpa, a szádba beleteszem. Én is voltam buszon, de meg volt az én eszem. Eszem a mérgem, mert nem hagyott te békébe. Mikor hallgatod, ez puszi, bökké rá a térképre. 70 kilós csúszli, még kamikaze koromba. Magönlésre vártál az NDK-s pornóra. Lehetsz te bárki, az édesanyám emlékét. Gyaláztátok férgek, beleteszek pénzérvét. Hogy a faszomra legyél felhúzva, te idióta gangsta, te fehér cigány hajta. Bomba vagy baby, de mély lettél kurva, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Bomba vagy baby, de mély lettél ripasz, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Gangster rapper, a fókuszban oh yeah. Ha azt mondom te fiú, a gatyádat told le. Ismerős gyűjteni, meg rappelni a basztát. Curtis bazd meg a rap szakmát aztán. Látom a kamupacsit, de bent vagy a tévébe. Vigyázzál mindig, hogy pontosan érjébe. Még gyerek vagy fiam, de már ügyes prosti. Ha leszoptad a menedzset, a spermát most ki. Meg az optimat, mint ahogy a sittemet. Te soha nem leszel az én szintemen. Hogy nincsen flow, figyeld amit rakok én. Nincsen pénzem se, de nekem ez belefér. Nekem a zene, neked meg a búvár út. A májkodra balra sráj, kurva koszorú. Hogy mi a tisztelet, nem tudod meg soha. Curtis a gangsta, a napon meg egy csoda. Bomba vagy baby, de mély lettél kurva, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Bomba vagy baby, de mély lettél ripasz, te Attila Zenki. Bomba vagy baby, nyumi, a szád olyan édi. Mi van te szopó? Te majka szopó? Te enkály szopó? Te fluor szopó? Te menedzser szopó? Te tévé szopó? Hát mi van veled? Tudod, hogy mi az a keresztapa egyáltalán? Vagy ezt nézették veled gyerekkorodban, hogy ilyen kemény legyél? 22 évesen kajak felkóstolsz? Kajak engem? 15 lemez után? Ki a faszom vagy te? Hol lehet neked kapni a CD-det? Vagy mit lehet rólad hallani? A keresztapa stílus, fényes nappal, amikor felhúzogatjátok a fegyvert? Mit? Hát ki a faszom vagy te? Most komolyan mondom. Curtis a 4-ből.
kínai cipődben. Járd el a táncot, haver. Miért nem vagy egy őszinte gyerek? Mint ahogy én, te kis buzi. Miért jössz állandóan a bátyjaiddal? Hát ki a faszom vagy te? Most őszintén. Miért nem vallod be, hogy egy kis reklám kellett neked, te fasz? A cipődnek meg a pólódnak. Mert nem telik sírtál, nem tudod kifizetni a stúdiókat, te kis fasz. Nem tudod kifizetni az alapzenéket, te kis pöcs. Hát mit akarsz te a médiába? Te repedszájú kis fasz. Tegyél annyit, amit én letettem, hogy egy országos hírnévre tettem szert. 20 éve keményen dolgozok ezért, te kis fasz. Curtis, a keresztapa. Ugyan már, hagyjuk már. S hogy is volt az elején, ugye? A MySpace-es írogatások, a felszopkodások. Hogy volt ez a történet? Te taglalod ott kint az interneten? Mit taglalsz te ezen, te kis faszopó? Megírtad a basztarakot, hogy felkusszál a faszomon. Nagyon rossz húzás volt. Édesanyám emlékéért tudod, hogy ölök, te kis fasz. Átütöm a melkosodat úgy, hogy átszakad a falon, te. Hát ki vagy te? Ki vagy te, körte? Te igazi suttyó. Te rapperi nem tudod senki. Te keresztapa, te! Te! Majd meglátod. Megtanítalak én a tiszteletre. Ez itt Vesztergom, haver. Ez a blokkom. Nem a negyedem, amit tőlem loptál. Ahogy mindent, amit csak létrehoztam. Ugye? Másolni azt tudsz. Te klón. Te senki. Te elbaszott klón, te. 22 évesen belém állsz. Egy 32 éves rapstárba. Hát honnan jöttél te? Hol van a tisztelet? Meg hol van a becsület? Ugye? Tudja meg mindenki, hogy mi az igazság, nem? Mikor a Slackman-nal mentünk hozzád, ugye? Úgy nézték ki a függönyön, mint egy igazi köcsög. Ugye? Mert nem tudtad, hogy mi lesz. Hát ki vagy te? Őszintén. Hát ki vagy te? Hát milyen zenét csinálsz te? Nem tudsz rappelni, hát tanuljál már meg rappelni, fizess ki az adósságért, a köcsög, aztán utána intézzel nekem fellépést, te! Curtis! Magyarország első számú gangster rappere. Tessék itt a reklám neked. Faszopó. És most jön a kegyelemdöfés neked, te kis fasz. Egy nagyon jó barátom felhívta az Újpest foci csapat egyik magasrangú vezetőjét. És tudod, hogy mit kérdezett? Hogy mi legyen a sorsod. Tudod? Hogy mi legyen a sorsod. És tudod, mit válaszoltam? Tudod, mit válaszoltam, amikor kidobtad a basztalakot? Az, hogy hagyj focizzon tovább ez a gyerek. Ez a Mr. Basta, tudod? Ez. Amikor zokogtál nekem a telefonba, hogy bocsássak meg és sikáljuk el az ügyet. Igen. Fél órán keresztül. Hogy meggondolatlan voltál, ugye? Na ezt tartsad észben. Igen. Nekem köszönheted, hogy még focizhatsz.